Nem hagy. Oké. Na, egy háttérhatalmi Illuminati 666-os kódról beszélünk. Új világrendnek a plakátja, a csonka piramis, benne a mindent látó szem. Ugye a csonka piramis, benne a mindent látó szem, a törvény ember, tehát a törvény, az új világrend törvénye. Harmadik évad, utolsó felvonás, titkosszolgálati kód. Ugye nem véletlen a sapka, ugye a rendőrségi jelkép Amerikában, a cionistáknak a jelképe. Van, tehát ki lehet belőle hozni egy cions, tehát cionisták. A 5. évadban, ugye a legérdekesebb, a pókember behálózta a világot, a sátán színe a vörös, a sátánnak a szeme fehér, szemgolyó nélküli és arc nélküli. Hozzáláncolva az ördög pecsétje, a sorszám 1, 2, 3, 4, 5, 6, mindenkinek száma lesz ellát, a pókember.